Sziasztok! Ma megnézzük azt, hogy mit nem mond el az a személy, akire gondoltok, mi az, amiről nem beszél, és mi az, amit mégis jó lenne tudni. Előtte elmondom, hogy még néhány hely van a június 13-ai női körre, ami személyes találkozót jelent, és lehet regisztrálni. A link a leírásban megtaláljátok a regisztrációs linket, és a mostani június 13-ai nap témája, vagy mottója az elfogadás biztonságos. Ezt mindig egy angyalkártyából választom, és a hozzátartozó dolgok is, illetve hát nem is biztos, hogy én választom, mert ma például a témát, amikor kiválasztottam, konkrétan azt, hogy mitől férfi a férfi, és mit tehet ezért a nő, akkor utána jöttem rá, hogy ez a kettő nagyon is összefügg, legalábbis ahogyan külön-külön gondoltam, és mégis külön-külön választottam ki. Szóval, hogy valami gondolat segítséget biztos, hogy kaptam, amikor ezeket így megálmodtam. Szóval most ez lesz június 13-án a motto, az elfogadás biztonságos, a téma pedig mitől férfi a férfi, és mit tehet ezért egy nő. Ez lesz, amivel kapcsolatosan én biztos, hogy fogok néhány szót mondani. Ez többnyire úgy zajlik, hogy körülbelül egy másfél órát ezzel kapcsolatosan én elmondom a mondani valómat, és akkor mindenki más utána meg előtte. És erre lehet jelentkezni, és olyanokkal lehet találkozni, akik hasonló cipőben járnak, mint ti, és valódi emberi kapcsolódásról van szó, nem csak az online-ról, aminél nincsen semmi baj, csak a mértéktelenség mindenből megárt, ebből is úgy gondolom. No, ez volt a szolgálati közlemény részemről, ezt javaslom, ajánlom mindenkinek. Én nagyon örülök, hogyha bárkinek tudok ezzel segíteni, ugyanis úgy gondolom, azt tapasztalom, hogy nem elég csak nézni videókat, nem elég csak meghallgatni előadásokat, valamilyen módon aktívan bele kell tenni magunkat, tehát a cselekvés nem kihagyható része annak, hogy valamiféle változást előidézzünk az életünkbe, tehát mindenképpen kell valamilyen cselekvésnek is hozzátársulni. Ahogyan az elengedés videókban is szoktam mondani, ami most is lesz majd elsőjén hétfőn, ott is mindig ezt szoktam mondani, hogy muszáj kérnünk ahhoz, hogy kapjunk. És a kérés mellett, a kérés ehhez is benne van, hogy akkor elmegyünk és csinálunk, és jövünk videót nézni, és gyakoroljuk, amit ott megbeszélünk, eljövünk a női körre, és akkor ott meghallgatunk és másokat, és akkor gyakoroljuk, amit tőlük hallunk, szóval én így gondolom, és én nem csak gondolom, hanem így is csinálom, és így gondolom, hogy akkor ettől mindenkinek jobb lesz az élete. Ha valaki jobbat szeretne, hát ha valaki nem, akkor azzal nem tudunk más csinálni. Na, ez volt a vicc része, bocs. Szóval itt van a 3 pakli, ahogyan szoktam, 3 különböző kártyából, a kettő az mindkettő tarókártya, és a harmadik az pedig a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája, amiben szöveges üzenetek vannak, és arról beszélnek, hogy miről beszélne mégis, úgyhogy hozzá is kezdek, és az első pakliból kérdezem azt, hogy miről nem beszél az érintett személy, mi az, amit nem mond el. Mi az, amit nem mond el? Megvan az első csomagból, aztán a másodikból is kérek 3, hogy mi az, amit nem mond el. Mi az, amit nem mond el? Ez az illető.
És akkor mi az, amiről beszélne? Mit mondana, ha mondana? No, megvannak a kártyák. Én azt látom, hogy az elsőből kijött az érmék tízese, a kardok hármasa és a diadalszekér, aztán a kardok apródja, a kelyhek ötöse és az érmék ötöse. Szóval változások jönnek, az már biztos, de miért gondolom, hogy biztos? 2 ötös kártya. Igaz, az a 2 ötös kártya pillanatnyilag arról szól, vagy azt a pillanatot rögzíti most, hogy ő érzelmileg és anyagilag is ilyen kifosztottnak érzi magát, kiüresedettnek, de mivel 2 ötös kártya, és az 55-ös szám például a változásnak a száma is, ezért mindenképpen azt mondom, hogy itt változás fog bekövetkezni, mint ahogy az érmék 10-es is azt mutatja, hogy hát nincs több már, mint érmény, már nincs a 11-es szám, úgyhogy azután is valami új indul, az érmék ásza például, és a diadal szekér is a változásnak az is azt mutatja, különösen, hogy ezzel a pakliban a diadal szekérnek az ábrázolása nem egy szfinxel, nem egy kőszoborral, vagy egy ilyen fekvő állattal van ábrázolva, hanem bizony itt 2 lóval, akik ráadásul érzelmekben gázolnak, mármint a vízben. Tehát itt valamiféle változás történik, és nem a lapsúbb fajtából, hanem egy kicsit gyorsabb. No, de akkor kezdjük is azzal, hogy középen a kelyhek ötöse van, ami az érzelmi gyászt jelenti. A másik taró pakliban is úgy van ábrázolva, hogy 3 kehely ki van dőlve, ki van borulva, és 2 meg ott áll, itt is így van, bár ez nem annyira felfedezhető, mint a másikon, de itt egy sellő, egy partra vetett sellő az, aki siránkozik, aki kidőlt kelyhek miatt, az érzelmi gyász miatt. És én azt gondolom, hogy ez a személy valamit éppen hátrahagy, valamit éppen lezár, és annak a gyászát éli meg. És ezt támasztja alá itt a hideg, jeges tájban az érmékötöse is, de ami a reményt adja, az az, hogy itt a hóvirág. Tehát a hóvirág az már a tavasz hírnöke, vagy a tavasz közelettét jelző virág, az első virág a tél után, vagy a tél végén, és ez is azt jelenti, amit mondtam, hogy itt valami változás közeleg, és ez a változás, ez most már, mivel megjelent a hóvirág, és most már csak tényleg időkérdése, hogy mikor. Itt az egész kirakás tulajdonképpen erről szól. Na, de visszamegyek ide az elejére, és akkor elmesélem a történetet, ami előttem így kirajzolódik. Tehát, hogy az érmék tízese az azt jelenti, hogy ő neki volt egy álma, vágya egy ilyen palotáról, ami mondjuk lehet egy családi ház is, mert ugye az érmék tízese az gyakran a családot jelenti, de legalábbis az anyagi jólétről és bőségről. És ez az álom és vágy testesül meg itt a palota és az érmék és a palotához vezető sárga út, kavicsos úton is, vagy annak az ábrázolásával is. Tehát, hogy ő neki volt egy álom a fejében, egy vágy a fejében,
gyakran azt jelenti, hogy ő elképzelte, hogy hogyan élné ő a családi boldogságot meg. Itt viszont a kardok hármasával azt látjuk, hogy ez így nem jött össze. Ez a fajta ábrázolás megint nem az, amikor így szíven szórják és a szívfájdalmat él meg, bár itt a rózsa keresztül van szúrva, és a másikat pedig ilyen bánatosan magához öleli, de ettől függetlenül ez nem az a fajta nagy csöpögő, vérző, szívű ábrázolás, hanem az a fajta ábrázolás, hogy itt történt valami szívfájdalom, ami szomorúsággal tölti előtt, és még a háttérben ott vannak a dolgok, bár nem nagyon látszik, nem nagyon vesz róla tudomást, de azért a körvonalai látszanak még, és még a kardok is elevenen élnek az emlékezetében, és még nagyon itt van, élő ez a seb, amit ezek a kardok okoztak. Viszont, mint ahogy mondtam, itt a végén itt van a diadal szekér, ami egy nagy arkánum. Tehát, hogy így a nagy arkánumok mindig arról beszélnek, hogy besegít az univerzum, besegítenek az égiek, hogy ez a szívfájdalom, ez a sérülés, az gyógyuljon, és ráadásul, mint mondtam, ez a fajta diadal szekér, ez nem egy ilyen évekig, évtizedekig eltartó gyógyulásról beszél, hanem ez egy sokkal gyorsabb gyógyulásról. Nem azt mondom, hogy 1 nap, meg 10 nap, meg 5 nap, hanem nem évek, meg évtizedek. Nagyon is fontos itt most elmondani az, hogy akik várják, hogy érkezzen ez a személy hozzájuk, azok nagyon türelmetlenek. Tehát ez a diadal szekér nem csak ennek a személynek hoz gyógyulást azzal, abból a kardok hármas állapotból, abból a szomorúságból, fájdalomból, hanem nektek is. Nektek azzal tud hozni, hogyha türelmesek vagytok, és kivárjátok azt, hogy ő gyógyuljon. És mindenképpen beleképzelitek magatokat az ő helyébe, hogy ő mire vágyna, és ne akarjátok megmagyarázni, hogy a másik szeretetére vágynék, nem, magára vágyik az ember mindig, amikor valamilyen lelki fájdalom éri, akkor szeret visszahúzódni a csigaházába, szeret egyedül lenni, szeret magába fordulni, és szereti úgymond a sebeit egyedül nyalogatni, és bizony ez az, ami lényeges ebben a kirakásban, hogy ezt értsük meg, és ez lenne jó, hogyha meglátnánk a másikat az ő szemszögéből. Itt a következő sorban a kardok apródja az azt is mutatja, hogy neki elérkezett egy olyan időszak az életében, amikor valamilyen új dolgokat kell megtanulnia. Ez a kardok apródja egyfajta tisztánlátást is jelent, hiszen kardok, és azért is apród, mert egy olyan új dolgot kell megtanulnia, amilyet ő még nem csinált. Lehet, hogy már levonta a konzekvenciát, a következtetést abból, amit itt a vágyainak a meghiúsulása okozott, vagy éppen most van folyamatban, de mindenképpen fontos, hogy pontosan ezért engedjük meg a másik személynek azt, hogy ő ezt a gyászmunkát, mondjuk így, ezt egyedül elvégezze, mert ennek az lesz a következménye, hogy ő felismeri azt, ami ehhez a meghiúsuláshoz, ehhez a kiábránduláshoz vezetett. Persze hiába ismeri fel, hogyha egyelőre még nem áll készen arra érzelmileg, hogy ő a két kelyhet figyelje, hanem még mindig csak azt figyeli, ami elveszett. Ez nagyon gyakori jelenség, sőt, azt gondolom, hogy ez az általános jellemző, hogy állandóan azt nézzük, hogy mit veszítünk, és nem azt nézzük, hogy mit nyerünk.
Mert például amikor a 30 éveket lehoznak az emberek egymással, úgy, hogy már az 5. évben is utálták egymást, akkor feltehetjük a kérdést, hogy az 5. évnél miért nem mondták azt, hogy én ebből kilépek. Mit néztek? És most mivel így 30 év távlatából mivel vigasztálják magukat az elvesztegetett 25 évért? Arról nem beszélve, hogy közben mindenkinek mennyi sérülést okoztak saját magukon kívül. Tehát ez lenne a lényeg ennek a kelyhe kötösének is, hogy tehát az a 2 kehely, ez ezt jelenti, hogy ne azt nézd, hogy mit veszítesz, hanem azt, hogy mit nyersz. És hogy te, nem csak te, hanem akkor legyünk tekintettel másokra is. És igen, mások is veszítenek, mert a belső gyermek sérülések zöme abból keletkezik, hogy olyan mintákhoz ragaszkodunk, ami nekünk rossz. És ezt adjuk át a gyermekeinknek, ezt csinálja a másik személy, és hogy ezt valahogy el tudjuk viselni, ezért játszmáznak. Ezekről szólnak például a kapcsolati traumás tagsághoz tartozó videók, amiket csinálok, hogy ott ezekről beszélek részletesebben, hogy értsük, hogy mi történik, és feldolgozni, tehát pontosan ennek a gyásznak a feldolgozásához segítenek ezek a belső gyermek sérüléseknek a kiderítése, és aztán feldolgozása, de addig, ameddig csak a szenvedés részét nézzük, és nem a jövőt, a lehetőséget, addig bizony ebben a téli állapotban marad ő is, meg mi is, meg bárki más, amikor lehet, hogy még pénz is van, tehát hogy lehet, hogy érzelmileg van csak a gyászmunka, mert egyébként anyagilag nem áll olyan rosszul, de csak a hóvirág az, ami bíztatást ad, hogy lesz itt még jobb változat, lesz itt még jobb élet, és legyél nyugodt. Tehát amit most ez a személy megél, az tulajdonképpen nem más, mint az ő ábrányaiból való csalódás, az ábrányaiban való csalódás és a kiábrándulás időszakát éli meg, amihez hozzájárul az univerzum úgymond segítsége, hogy ébredjél fel, most már éppen ideje, és induljál el egy olyan úton, ami más, mint ami eddig volt, de ahhoz hagyd hátra azt, amire már nincs szükséged, és ne a múlton siránkozzál, hanem lásd, hogy mi minden vár még rád a jövőben, és hogy az csak rajtad múlik. Úgyhogy ez az, amin ő keresztül megy, ezen a gyászmunkán, de ezt tudni kell, hogy ez kötelezően meg kell élnie, és remélhetőleg ti meg vagytok olyan toleránsok és elfogadók és türelmesek, hogy hagyjátok ezt a szemét a saját sebeit nyalogatni, a saját életében ezt a küzdelmes részt megélni. Ebből nem lehet és nem is szabad őt megmenteni, ezt mindenkinek végig kell élni. Muszáj végigélni, mert enélkül nem lesz meg ez a felismerés, és nem lesz meg az új tudás, hanem ugyanazt ismétli. Tehát amikor azt vesszük észre, hogy már megint ugyanolyan helyzetben vagyunk, akkor volt egy szakasz az életünknek, ahol lehetőségünk lett volna erre, de akkor történt a szőnyeg alá söprés, akkor történt egy ilyen látszat megoldás, egy látszat valami, amit mondtam az elején is, hogy attól, hogy én elmegyek, meghallgatok egy előadást, attól, hogy megnézek egy videót, és nem teszek magam én érte semmit, csak ennyit, ettől még nem lesz meg ez a felismerés, amit itt a Karlok apródja mutat, ezért csinálom én videóimat, amiben arra ösztökélek mindenkit, hogy álljon bele, és a lehető legkisebb mértékben, de valamit kezdjen el, mert csak ez hoz változást az életbe, és bizony már a legkisebb dolgok is hozzák a változást. Ő is, neki is ezt meg kell értenie, neki is ezt fel kell ismernie,
és akkor fog megtörténni, mint ahogy a változás, mint ahogy nekünk is ez a lényeg. És akkor most megnézzük azt, hogy miről szól ez az alsó 3 lap. Az első, az azt mondja, hogy csapdában érzem magam, és nem tudom, hogy mit tehetnék, vagy mit tegyek. Erről szól az első kártya, és tulajdonképpen ez azt írja le, hogy ezt az állapotot, amit itt elmondtam. A második kártya arról beszél, hogy mindent megtesznek, hogy megakadályozzák, hogy visszatérjek hozzád, vagyis, hogy kezd ráébredni arra, hogy vannak olyan visszahúzó erők az életében, akik tényleg mindent bevetnek, hogy őt távol tartsák attól a változástól, amire szüksége volna. Te vagy például az egyik ilyen változás az életében. És a harmadik pedig azt mondja, hogy annyi dű van bennem, és nem tudom, hogy hogyan szeresselek. Itt megint csak erről a kelyhek 5-ös kártyáról beszél, ez, hogy ilyen csapdában van, és tulajdonképpen most próbálja kitalálni, tehát ahogy mutatja is a kép, hogy ül és elmélkedik a kidőlt 3 kelyhen, és várja az inspirációt, várja az intuíciót, az ihletet, a gondolatot, azt a gondolatot, amit itt a kardok apródja képvisel, azt a pici dolgot, hogy mi az, amivel ő tudna hozzád közeledni, mi az, amivel ő tudná a saját életét jobbá tenni, a hóvirágnak, a tavasznak az elérkezését meggyorsítani. Úgyhogy ez az, amit most nem mond el, ez az, amiről mi most innen a kártyákból értesültünk, és remélem, hogy talán hasznos az is, amit mondtam nektek, hogy ilyen esetben a másik embernek nagyon nagy türelemre és empátiára van szüksége, és egyébként is az a lényeg, hogy mindig úgy éljük az életünket, úgy csináljunk valamit, hogy a másik ember, hogy mit csinálna a másik ember, hogy ő hogyan fogadja, hogy ő mit szeretne, és ez legyen a fókuszunkban. Én azt gondolom, hogy egy párkapcsolat akkor jó, hogyha mind a 2 ember azzal van elfoglalva, hogy hogyan tudja a másik embert boldoggá tenni. És épp délelőtt jutott eszembe, az a Bagdi Bellának van egy olyan szövege, hogy nem akarom, de nem azzal foglalkozik már, hanem hogy meg akarjak felelni valakinek, hanem hogy hogyan tudom én magamat a tökéletes társát tenni. Tehát nem én keresem a tökéletes társat, hanem hogy én magamat tökéletes társát tenni. Nem emlékszem pontosan a dal szövegére, de ez a lényege benne, hogy elengedek minden olyan elvárást, már eszembe jutott így most, ahogy mondom, hogy elengedek minden elvárást, a társal kapcsolatos elvárásaimat, és én magamat teszem a tökéletes társá. És itt ez a lényeg benne, hogy úgy elképzelem, hogy ő mit szeretne, és én annak megfelelően változom, és ez nem csak azt jelenti, hogy én most az ő kedvére teszek, hanem azt jelenti, hogy ha én megváltozom, akkor olyan társ fog érkezni az életembe, vagy ő is átalakul olyan személyé, akire nekem szükségem van, mert ha az energiák a hasonlót vonzza be. Ez van mai Mit nem mond el. Remélem, hogy hasznos számotokra. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Köszönöm, hogyha megírjátok kommentben, köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és mint ahogy az elején mondtam, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet is, és azt is, hogy mikor és hol lehet találkozni. Mindenkit szeretettel várok. Amíg nem találkozunk, addig is mindenkinek minden jót. Sziasztok!